vagyok! Úgyse kapsz el! Itt vagyok! Kapjálhatunk! Jaj, nézd! Milyen gyönyörű képet fest Istenünk minden este az égre. Annyira szeret minket, mindenkit. Isten az, aki mindezt teremtette. Kétlem, hogy lát engem. És biztos, hogy nem ismer. Egy szent embert talán szeret a Nagyisten, de nem egy olyat, mint én. Rivka, bárcsak ott lettél volna a 3 év alatt, amikor tanított. Jézus a tanító? Zafira. Mesélsz róla, Mária Magdaléna? Kérlek, mondd el, mi történt. Szívesen. Gyertek be. Hát, az elején kell kezdenem. Amikor megismerted? Nem. Ha meg akarjuk érteni Jézus történetét, a legelején kell kezdenünk. Ahogy a Szentírás tanítja. Kezdetben Isten megteremtette a földet, és minden növényt, állatot, madarat és tengeri élőlényt. A föld porából megalkotta az első embert. Az ember orrába Isten életet lehelt. Az első embert Ádámnak hívták. Isten azt mondta, nem jó az embernek egyedül lenni. Alkotok hozzáillő segítőtársat. Azzal Isten kivette Ádám egyik bordáját, és nőt formált belőle. Ádám és Éva Isten jelenlétében élt, az Éden nevű gyönyörű kertben, amit Isten teremtett nekik. Isten együtt járt és beszélgetett velük a kertben. Nem volt még szenvedés, elnyomás, sem halál. Isten azt mondta Ádámnak, a kert minden fájáról ehetsz, egyedül a jó és rossz tudásának fájáról nem. Ha annak a fának a gyümölcsét eszed, meg fogsz halni. Egy nap azonban a sátán megkísértette Évát. Leszedett egy gyümölcsöt és megkóstolta. Adott belőle a férjének is, aki ott volt vele, és ő is evett. A sátán becsapta Évát, Ádám pedig engedetlenséget követett el. Ezzel tönkretették az édeni harmóniát, a tökéletes összhangot férfi és nő, ember és Isten között. Ádám bűne miatt Isten a férfit a fárasztó munkával eltöltött élet átkával sújtotta, a nőt pedig a fájdalmas szüléssel, és azzal, hogy a férje ettől kezdve uralkodott rajta. Isten azonban egy ígéretet is tett, hogy egy napon a nő utódja, saját leszármazottja tapossa majd össze a kígyó fejét. A Szentírásban maga a könyörületes Isten mondja el tervét, hogy helyre fogja állítani az eredeti harmóniát a teremtett világban. Tervét Isten kinyilvánította Ábrahám prófétának. Ábrahám bízott Istenben és tisztelte őt. Isten pedig áldást ígért Ábrahámnak és Sárának, és általuk minden népnek. Egy nap Isten próbára tette Ábrahámot. Azt kérte, fogja a fiát és áldozza fel. Ábrahám tudta, hogy Isten ígérete szerint a fia által sok utódja lesz, és áldást nyer minden nemzet. De bízott Istenben és engedelmeskedett. Isten így szólt: Ábrahám, most már tudom, hogy engedelmes vagy, mert még szeretett fiadat sem tartottad vissza tőlem.
Ábrahám meglátott egy kost a közelben, így azt áldozta fel Istennek a fia helyett. Az, hogy Isten gondoskodott egy kosról Ábrahám fia helyett, jelkép volt. Bepillantás Isten különös tervébe. A terv arra szolgált, hogy Isten lerombolja a bűn átkát és a halált, és helyreállítsa meghitt kapcsolatát az emberekkel. Élt Názáretben egy fiatal lány, aki egy József nevű férfi jegyese volt. Máriának hívták. Az Úr veled van, és megáldott téged. Ne félj, Mária, kegyelmet találtál Istennél. Gyermeket fogansz, és fiút szülsz, akit nevez Jézusnak. De én szűz vagyok. Hogy lehet ez? A Szentlélek száll rád, és Isten ereje borít be árnyékával. A gyermeket, akit szülsz, a magasságos fiának nevezik majd. Még Erzsébetnek, a rokonodnak is fia lesz öregségére. És már a 6. hónapban van, pedig meddőnek mondták. Mert Istennek semmi sem lehetetlen. Az Úr szolgálója vagyok. Történjen velem az, amit mondtál. Mária sietve útnak indult unokanővéréhez, Erzsébethez. Erzsébet! Mária! Mária, hugom! Ó, hát igaz. De te vagy a legáldottabb nő, és áldott születendő gyermeked is. Mondd, hogyan is történhet ez? Hogy Uramnak anyja jön el hozzám látogatóba? Mihelyt meghallottam köszöntésed, az örömtől megmozdult bennem a gyermek. Lelkem dicséri az Urat, és szívem újjong megtartó Istenemben, mert nem feledkezett meg rólam, szolgálójáról. Mostantól áldottnak mondanak. Jézus Betlehemben született, ahogy a próféták előre megmondták. Egy istállóban jött világra, mert nem akadt más hely Mária és József számára. Angyalok serege adta hírül születését. Amikor eljött a körülmetélés ideje, a gyermek a Jézus nevet kapta, ami azt jelenti, Isten megszabadít. Mária és József felvitték a gyermeket a templomba, hogy bemutassák az Úrnak. Találkoztam ezzel a Máriával, Jézus anyjával, akinek az angyal megjelent. Miért nevezte az angyal a magasságos fiának Jézust? Ugye nem azért, mert Istennek kapcsolata volt egy nővel? Nem! Ne feledd, Mária szűz volt. Jézus fogantatása Isten lelkének igazi csodája volt. Isten bármit megtehet. Nem hiszel ebben? Élete csodával kezdődött. Jézust anya szülte, mint téged vagy engem. Mégis több volt nálunk. Térjetek meg! Keresztelkedjetek meg, és Isten megbocsátja bűneiteket! Ezt Isten maga mondta, amikor Erzsébet fia, keresztelő János embereket keresztelt a Jordán folyóban. Én megkeresztellek vízzel,
De jön valaki, aki sokkal nagyobb, mint én vagyok. Én nem vagyok méltó, hogy a saruja szíját megoldja. Ő a Szentlélekkel és a tűzzel keresztel. Szórólapátjával megtisztítja a szérűjét, s a gabonát a csűrébe takarítja. A Szentlélek galamb formájában szállt le Jézusra. Egy mennyei hang pedig így szólt. Te vagy az én szeretett fiam, benned gyönyörködöm. Ezután Jézus bejárta a környéket, tanította az embereket. Tanítása megalapozta a tekintélyét. Ő nem Mária fia? De igen. Csöndesebben. Az Úr lelke van én rajtam. Felkent, hogy örömhírt hirdessek a szegényeknek, hogy szabadulást hirdessek a foglyoknak és a vakoknak a szemük megnyílását, hogy szabadon bocsássam a megkínzottakat, és hirdessem, hogy eljött az Úr kedves esztendeje. Jól beszél. Ma teljesedett be az írás a fületek hallatára. Beteljesedett az írás? Csak a messiás tudja betölteni az ígéretet. Szavain sokan Bizonyára azt megdöbbentek. mondjátok nekem is. Orvos, gyógyítsd meg magad! Csodái miatt pedig sokan hinni kezdtek. Itt jön ő. Már megint kezdi. Ki az ott? Az a tanító, Názáretből. Jézus. Békesség. Menj innen! Itt nincs semmi keresni valód. Mester, hagyd őt! Ne mocskold be magad, még csak rá se nézz! Menj tovább! Mária. Mit akarsz tőlünk, názáreti Jézus? Tudjuk, te vagy Isten szent embere! Hallgassatok! Gonosz lelkek! Távozzatok ebből a nőből! Ez meghalt. Megölte őt. Nézd, megérinti. Nem, egy szent ember nem tenne ilyet. Mária, Ábrahám leánya. Semmi baja. Életben van. Csoda történt. Ki ez az ember? Még a gonosz lelkek is engednek neki. Csoda történt. Csoda történt. Hogy lehet ez? Köszönöm. Köszönöm.
Köszönöm. Köszönöm. Attól kezdve a követője lettem. Azt akartam tenni, ami tetszik Istennek. Évekig megvetettek, de Jézus visszaadta a méltóságomat. Elűzte a gonosz lelkeket. Igen, kicsim. Zafira! Déna, hallottad Jézus tanítását, csodáit is láttad. Igen. Akkor érted, miért hagytam ott mindent, hogy kövessem őt? És nem én voltam az egyetlen. Testileg és lelkileg éheztünk, és kellett valaki, aki megmutatja az utat Istenhez. Sok évnyi csalódás és küzdelem után már nem is reménykedtünk. Jézus viszont reményt öntött az emberekbe, amerre csak járt. Ki az? Ki az ott? Egy özvegy. Egyetlen fia. Fiú, kelj föl! Nagy próféta támad közöttünk. Meglátogatta népét az Isten. Könnyű azokat szeretni, akik titeket szeretnek. Miért kapnátok érte áldást? A bűnösök is ekképp szeretnek. És ha csak azokkal tesztek jót, akik veletek jók, miért kapnátok érte áldást? A bűnösök is ezt teszik. Hogy érintheti őt? Hogy beszélhet vele? Undorító, szégyelleti magát. Nem. Szeresd ellenséged, és tégy jót vele. Aki kölcsön kér, annak adj. És nagy lesz a jutalmad. A magasságos fiai lesztek. Ő jóságos a gonoszokkal szemben is. Legyetek irgalmasok, amint a ti atyátok is irgalmas. Jézus szerint Isten még a legrosszabb embert sem tekinti elpusztítandó ellenségnek. Inkább elveszett báránynak, akit megkeres, hogy megmentse és visszavigye a nyájába. Szamáriai utunk előtt el sem tudtuk képzelni, hogy azokat is szerethetjük és tisztelhetjük, akiket évszázadokig megvetettünk, amíg Jézus útja oda nem vezetett. Ki ez a nő, akit mindenki lenéz? Csak egy szamáriai. Tudod, mi félénk? Menjünk már. Még ennivalót kell vennünk. Ne várassuk meg a mestert. Adnál egy kis vizet? Te zsidó vagy. Én meg szamáriai nő. Hogy tőlem kérsz inni? Ha ismernéd Isten ajándékát, és hogy ki az, aki inni kér tőled, te kérnél tőle, és ő élő vizet adna neked. Uram,
Merítő edényed sincs, és a kút is mély. Honnan vennéd az élővizet? Még Jákob atyánk adta nekünk ezt a kutat. Ő is ebből ivott a fiaival és állataival együtt. Ugye nem tartod magad nagyobbnak Jákobnál? Aki ezt a vizet issza, újra megszomjazik. De aki abból a vízből iszik, amelyet én adok, soha többé meg nem szomjazik. Az a víz, amit én adok, forrássá lesz benne az örök életre. Uram, adj nekem ilyen vizet, hogy többé ne legyek szomjas, és ne kelljen idejárnom a kútra meríteni. Menj, hívd el a férjedet, és gyere vissza. Nincs is férjem. Jól mondtad, hogy nincs férjed. Mert volt ugyan 5 férjed, de akivel most élsz, az nem is férjed. Így igazat mondtál. Látom, hogy próféta vagy, uram. Szamáriai őseink ezen a hegyen imádták Istent. Ti zsidók viszont azt mondjátok, hogy Jeruzsálemben kell imádni őt. Hidd el nekem, asszony, eljön az idő, mikor nem is ezen a hegyen, és nem is Jeruzsálemben fogjátok imádni az atyát. Ti szamáriaiak azt imádjátok, akit nem ismertek, de eljön az óra. És az most van, amikor az emberek Isten lelke által tiszta szívvel imádják az atyát, mert megismerték őt. Az Isten lélek, ezért csak lelkének erejéből lehet őt igazán imádni. Ez az a nő. Hogy képes szóba állni vele? Nem tudja kicsoda? Tudom, a messiás eljön. És egy nap kijelent nekünk mindent. Én vagyok az. Gyertek! Gyertek! Itt van az az ember, aki megmondta, mi mindent tettem. Gyertek! Ő lenne a messiás. Messiás? Messiás? A megígért próféta? Lehetetlen. Gyertek! Nézzétek meg! Gyertek! Mester, egyél valamit. Van mit ennem, amiről ti nem tudtok. Valaki hozott neki enni? Azt táplál, hogy teljesítsem annak akaratát, aki küldött, és hogy elvégezzem, amit rám bízott. A mezők már megértek az aratásra. Nézzétek, mennyien jönnek! A szamáriaiaknak is szól a jó hír. A város lakói kérlelték Jézust, hogy maradjon még, és tanítsa őket. Így is tett, és a szamáriaiak hittek benne. Meghosszabbíthatod-e az életed, ha aggodalmaskodsz? Ha a kicsin nem segíthetsz, kár aggódnod a nagyért. Nézzétek a liliomokat, ahogy nőnek. Nem fonnak, nem szőnek. De Salamon király teljes díszben nem öltözött úgy, mint ezek közül egy. Ha Isten így öltözteti a mező füvét, amit holnap tűzre vetnek, mennyivel inkább ruház titeket? Ó, kicsinyhitűek. Növelt hát a hitünket.
Ha csak akkora hitetek volna, mint a mustármag, és azt mondanátok ennek a fának, szakadj ki gyökerestől és ugorj a tengerbe, akkor megtenné. Bűnre csábítanak titeket. De jaj annak, akitől az jön. Jobb volna annak, ha követ kötnének a nyakába és a tengerbe vetnék, mint hogy a kicsinyek közül egyet is bűnbe vigyen. Mihez hasonlítható Isten országa? Hasonló ahhoz, mint amikor valaki egy mustármagot elvet a kertjébe. A palánta nő, fává lesz, és a madarak fészket raknak az ágain. Nem, én nem értem, hogy miről beszélsz. Miért iszol együtt vámszedőkkel és egyéb bűnösökkel? Mondd miért? Bűnösökkel? Nem az egészségesnek van szüksége orvosra, hanem a betegnek. Nem azért jöttem, hogy a jókat hívjam megtérésre, hanem a bűnösöket. Ha megérinthetem a ruháját, meggyógyulok. Ki ért hozzám? Valaki hozzám ért. Éreztem, hogy erő árad ki belőlem. Én értem hozzád. 12 éve vérfolyásom van. Hiába költöttem minden pénzem orvosra. De amint a ruhádhoz értem, meggyógyultam. Lányom, hited meggyógyított. Menj békével. Köszönöm. Lányom, azt mondta? Igen, pedig törvényeink szerint 12 évig tisztátalan volt. Látta szégyenét, és megszabadította. Nem is tudom, mi gyógyít jobban. Jézus ereje, vagy együttérzése. Ne félj, kicsinkenyáj, mert atyátok nektek adja az országot. Adjatok el mindent, és a pénz legyen a szegényeké. Szerezzetek javakat, amiken nem fog az idő, és gyűjtsetek mennyei kincset, elfogyhatatlan, amit a tolvaj nem lophat el, és a moly meg nem emészt. Ott van a szívetek, ahol a kincset. Asszony, megszabadultál a bajodtól. Nézzétek! Meggyógyult! Csoda! Nézzétek! Jöjjetek és lássátok, meggyógyult! Gyertek! Újabb csoda! Dicsérjétek az Urat! 18 éve! Isten áldjon meg, rabbi! 6 nap van, amikor dolgozni kell. Azokon a napokon gyógyítassátok magatokat, de ne pont szombaton.
Álszentek! Ti nem oldjátok el az ökröt, a szamarat a jászoltól, hogy inni adjatok neki szombaton? Hát ezt a leányát Ábrahámnak, akit a sátán ma 18 éve megkötözött. Nem kellett volna feloldani szombaton? Bűnös! Házasságtörő! Házasságtörő! Ribanc! Tanító! Ezt az asszonyt házasságtörés közben értéktettem. Mózes parancsolta a törvényben, hogy az ilyet meg kell kövezni. Megkövezni! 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 Zajha! Megkövezni! Te mit mondasz? Tanító, 2 tanú is van tettére. Mi legyen hát az asszonnyal? Az vesse rá az első követ, aki bűntelen közületek. Asszony, hová lettek? Senki sincs, aki elítéljen. Senki, uram. Akkor én sem ítélek el. Menj, de hagyd el bűnös életed. Emelj fel! Gyere! Most már látod? Igen, ő az Jézus. Ellenszegül a törvénynek. A magvető kiment vetni. Megszegi a szombatot. Vetés közben némelyik mag az út szélére esett és bűnösökkel járkál. Ha nem állítjuk le sürgősen, mindenki hisz majd benne. Aztán megjönnek a rómaiak és lerombolják a templomunkat. Némelyik a jó földbe esett. Nem tudták törbecsalni Jézust, sem elriasztani a követőit, de meg kellett akadályozniuk, hogy messiásnak vallja magát. Találtak valakit, aki hajlandó elárulni. Jézus követőivel kijárt az olajfák hegyére imádkozni. Aznap éjjel zaklatott volt. Miért alusztok? Keljetek fel, és imádkozzatok, nehogy kísértésbe essetek. Júdás! Csókkal árulod el az emberfiát. Uram! Rántsunk fegyvert! Fogjátok el! Elég volt!
Úgy jöttök ellenem kardokkal és botokkal, mintha rabló volnék. Amikor nap mint nap veletek voltam a templomban, nem emeltetek rám kezet. De ez a ti órátok. A sötétség hatalmái. Vigyétek el! A barátja árulta el. A saját tanítványa. Jól ismertük és bíztunk benne. Vigyázzatok rá! Az őrök kigúnyolták és megverték. Ki ütött meg? Profétálj! Ki lesz a következő? Elég legyen. Elég, ha mondom. Hozzátok a tanács elé. Mondd meg, te volnál a messiás? Ha megmondom is, nem hisztek nekem. Ha kérdezlek benneteket, nem válaszoltok nekem. De mostantól fogva az emberfia ott ül a mindenható Isten jobbján. Te vagy hát az Isten fia. Magad mondod, hogy én vagyok. Istent káromolta. Kinek a felhatalmazásával mond ilyet? Mi szükségünk van még tanukra? Most hallottátok az Isten káromlást. Saját fülünkkel hallottuk, hogy mi mindent mondanék. Ez megérdemli a halált. Vigyük Pilátushoz. El vele! Vigyétek! Elvitték Poncius Pilátus római helytartó elé. Pilátus, a kegyetlen uralkodó, sokakat feszítetett keresztre. Miért zavartatok fel így korai órában? Mert ő megront minket és a népünket. Nagy botrányt csinált a templomi vásáron. Mi bűnösnek találtuk. Ítéld el! Azt mondta, hogy nem kell adót fizetnünk a császárnak. Azt állítja, hogy ő a messiás és a király. Király? Te vagy a zsidók királya? Magad mondod. Nincs más királyunk, mint a császár. Nekünk erre törvényünk van, és ez szerint meg kell halnia, mert Isten fiának mondta magát. Ez az ember semmi olyat nem tett, amiért halált érdemel. Megkorbácsoltatom hát, és szabadon engedem. Ha szabadon engeded, nem vagy a császár barátja! Fessítsd meg! Fessítsd meg! Fessítsd meg! Te! Korbácsoljátok meg! Aki királyá teszi magát, a császár ellen lázad! Adjátok neki Barabást! Gyerünk már, mire vársz? Gyerünk meg! Elvele! Vár rá! Feszítsd meg! Nem tett semmi rosszat! Add neki Barabást! Fessítsd meg!
el! Indulj már! Gyerünk! Vissza! Adjátok! Imádkozunk érte. Ered feljebb! Atyám, bocsáss meg nekik. Nem tudják, mit cselekszenek. Ha te vagy a messiás, mentsd meg magadat és minket. Nem félsz Istentől, hisz te ugyanazt a büntetést szenveded, de ő semmi rosszat nem tett. Emlékezz rám, Jézus, mikor eljön az uralmad. Ígérem, hogy még ma a paradicsomban leszel velem. Dél körül elsötétült az ég 3 óráig. Atyám! A te kezedbe teszem le lelkemet. Dicsőség Istennek. Ez az ember valóban igaz volt. Volt egy derék és igaz férfiú, a nagy tanács tagja, aki nem vett részt Jézus elítélésében. Arimátiai József volt a neve. Engedélyt szerzett Pilátustól, hogy Jézus testét egy közeli sírba helyezhesse, még a szombat előtti napnyugtakor. Bocsáss meg! Mi csak Urunk testét követjük. Köszöntelek, de menjünk. Közeleg a szombat. Miért kellett megölniük? Ha Isten küldte,
Hogy engedhette meg ezt? Én is töprengtem ezeken. Jézusnak hatalma volt a gonosz lelkek fölött. Még a halottak is hallgattak rá. Miért hagyta ezt? Sokáig követtem, remélve, hogy ő a megígért messiás. Ő pedig meghalt. Mihez kezdjek most? Ez olyan szomorú történet. De nagyszerű a vége. Vasárnap hajnalban, Jézus megfeszítése után a harmadik napon illatos kenőcsökkel visszamentünk a sírhoz, hogy bebalzsamozzuk a testét. Elvették a követ. Péter, Jakab, János, képzeljétek! Elvették a követ. Bementünk, de urunk teste nem volt ott. Elvitték az urat a sírból, és nem tudjuk, hová tették. Tessék, a mi úrunk teste eltűnt. Nézzétek meg ti is! Péter körülnézett a sírnál, majd visszatért a többiekhez. Én pedig kint maradtam, és csak sírtam. A katonák vihették el. Vagy a farizeusok. Benne volt minden reményünk. Legalább a testét hagyták volna. Asszony, miért sírsz? Elvitték az urat, és nem tudom hová. Asszony! Miért sírsz? Kit keresel? Uram, ha te vitted el, mondd meg, hová tetted, és elhozom. Mária. Mester! Most engedj el. Még nem mentem föl atyámhoz. Uram, te élsz! Inkább menj el testvéreimhez, és vidd hírül. Nem felejtettél el minket. Isten velünk van. Mondd meg nekik. Láttam az urat! Láttam a messiást! Élve láttad őt? Igen. Hogyan? Legyőzte a halált. Akkor miért halt meg? Hogy legyőzze a halált. Ó, aznap még én sem értettem, de Jézus megjelent többször is ezután. És ő mondta el. A próféták már évszázadokkal Jézus eljövetele előtt megmondták a Szentírásban, hogy a megígért messiás szenvedni fog. Ézsaiás írta, a mi vétkeink miatt kapott sebeket, bűneink miatt törték össze. Ő bűnhődött, hogy nekünk békességünk legyen. Az ő sebei árán gyógyultunk meg.
Mózes próféta mondta, átkozott Isten előtt, aki fán függ. Amikor Jézus meghalt a kereszten, ezt az átkot vette magára helyettünk, helyettem, a bűn és a halál átkát. Áldozata és feltámadása kiragadott minket a gonosz karmai közül, megszabadított a sötétség erőitől, kihozott a félelemből és megalázottságból. Ezt az áldást ígérte Isten Ábrahámnak, amikor azt mondta, hogy mindenki áldott lesz általa a földön. Mindenki? Még a nők is? Jézus Ábrahám lányának nevezett. Téged is szeret, és meg akar áldani, mint a vérzésből meggyógyított nőt. Vagy mint engem. Senkinek sem kell félelemben és szégyenben élnie. Többé nem igaz, hogy senki nem szeret, nem lát és nem hall bennünket. Jézus azt mondta magáról. Az Úr lelke van én rajtam. Felkent, hogy örömhírt hirdessek a szegényeknek, hogy szabadulást hirdessek a foglyoknak és a vakoknak a szemük megnyílását, hogy szabadon bocsássam a megkínzottakat, és hirdessem, hogy eljött az Úr kedves esztendeje. Jézus megérintette az embereket, a tisztátalan betegségekkel sújtott nőket is, és meggyógyultak. Tanított gyereket, férfit, nőt, szegényt és gazdagot, igazat és bűnöst, méltósággal, és együttérzően bánt velük. Gyógyított, démonokat űzött ki, férfiakat, nőket és gyerekeket szabadított meg a sátán fogságából. Megmutatta, hogy minden lélek fölött hatalma van. Jézus gyerekeket hozott vissza a halálból. Láttuk, hogy hatalma van a halál fölött is. Habár a sátán és a gonosz lelkek azt hitték, hogy győztek, mikor Jézus meghalt a kereszten. Jézus feltámadt, legyőzte a gonosz és a halál minden erejét. Akkor ő volt a messiás? Ilyen csodákat csak a megígért messiás, a mindenható Isten küldötte tehetett. Ő olyan együttérző, hatalmas és megbízható. Megérdemli, hogy szeressük, és feltétel nélkül megbízzunk benne. A világ teremtésekor Isten azt akarta, hogy az ember mindig vele legyen, és örömben éljen. Ez volt Isten terve. De mi engedetlenek voltunk, és nem hittünk benne. Emiatt pedig elszakadtunk tőle. És a férfi és a nő kapcsolata is megromlott. Te és én is engedetlenek vagyunk. A Szentírás szerint nincs senki, aki ne vétkezne. A bűn következménye pedig a halál, és az Istentől való elszakadás. De Isten nem nyugodott bele, hogy szeretetétől elszakítva, szégyenben és félelemben éljünk. Ábrahám fia helyett gondoskodott egy kosról, értünk pedig elküldte Jézust, hogy meghalljon helyettünk. Jézus élete, halála és feltámadása helyrehozta a kapcsolatot Isten és mindazok között, akik hozzáfordulnak és követik őt. Szoros kapcsolatunk a mindenható Istennel akkor is megmarad, ha meghalunk. A másik kereszten haldokló bűnöző hit Jézusban, és Jézus azt ígérte neki, még ma velem leszel a paradicsomban. Akik Jézusban bíznak, elkerülik az örök büntetést, és örökké Istennel fognak élni. Hogyan? Úgy, hogy hittel követik. Még engem is elfogad? Bennünket is elfogadott.
Honnan tudhatom? Kérlek, bízz benne. Kérdezd. Szólítsd meg. Isten, Atyám a mennyben, te szent és igaz vagy. Köszönöm, hogy szeretsz engem. Vétkeztem ellened. Köszönöm, hogy elküldted a messiást, Jézust, hogy elvegye a bűneimért járó büntetést. Köszönöm, hogy helyettem halt meg. Én is követni akarom megváltómat, aki él. Köszönöm, hogy megbocsátasz és elfogadsz. Ámen. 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 Köszönöm. Köszönöm. Ő mondta, az én juhaim hallják a hangom. Ismerem őket, és ők követnek engem. Ő ismer, Rivka. Szeret téged. Ez egy örök kapcsolat kezdete, ami egyre mélyebb lesz, ahogy megismerjük, és bízunk benne. Olvassuk Isten szavát, a Szentírást. Hittel imádkozunk, és együtt vagyunk követőivel. Másoknak is beszélünk róla, mert Jézus azt mondta: Az Úr áldjon meg benneteket. Nekem adatott minden hatalom mennyen és földön. Menjetek el tehát, tegyetek tanítvánnyá minden népet, megkeresztelve őket az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Arra tanítva őket, hogy megtartsák mindazt, amit én parancsoltam nektek. És íme, én veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Most te is láthattad, milyen életet élt Jézus, és hogyan változtatta meg sokak életét. Mária Magdaléna, s azóta még több millió ember felismerte benne megváltóját és urát. A filmben Rivka úgy döntött, Jézus követője lesz. Ha te is ezt szeretnéd, akkor egyszerűen mondd ezt el Istennek. Isten, Atyám a mennyben, te szent és igaz vagy. Köszönöm, hogy szeretsz engem. Vétkeztem ellened. Köszönöm, hogy elküldted a messiást, Jézust, hogy elvegye a bűneimért járó büntetést. Köszönöm, hogy helyettem halt meg. Én is követni akarom megváltómat, aki él. Köszönöm, hogy megbocsátasz és elfogadsz. Ámen.